Kedves szülők, kedves gyerekek! Kukucskáljon be a Lehel utcai óvodába. Ahogy belépünk, a hangulatos folyosón találjuk magunkat, amit mindig az évszaknak megfelelően díszítünk fel. Ahogy a folyosón végig megyünk, balra fogjuk találni az első csoportot, amelyik a kakas csoport. A csoportban családias, szerető légkörben nevelik a gyermekeket az óvónők. A nagyok segítik a kisebbeket, akik példaként tekintenek rájuk. Elősegítik a baráti kapcsolatok kialakulását. Biztosítják a gyermekeknek a mindennapi levegőzést, mozgást, lehetőség szerint sokat kirándulnak. Igyekeznek megszerettetni az óvónők a gyermekekkel a természetet. Csoportjuk specifikuma a bábozás. A gyerekek a tanult mesét bábok segítségével eljátszhatják, ezzel segítik érzelmi fejlődésüket. Az innen iskolába menő gyermekek sikeresek a tanulásban, sikerrel veszik az akadályokat. A cica csoportban próbálják megteremteni az óvónők a vidám, barátságos, nyugodt légkört. A különböző életkorú és fejlettségű gyermekek együttjátszását, a konfliktus helyzete megfelelő kezelésének módját. Sokat beszélgetnek az óvónők a gyerekekkel, a csoportnak olyan eszköztára van, amellyel reprodukálhatják élményeiket, gondolataikat. A vegyes csoport előnyeit kihasználva, a nagyobbak gyakran segítenek a kisebbeknek, akik sokat tanulnak tőlük. Azonban az óvónők ügyelnek arra, hogy ez a segítőkészség az önállóság fejlődését ne gátolja. A gyermekek fejlődésére folyamatosan tájékoztatják a szülőket. A szülőket igyekeznek minden olyan tevékenységbe bevonni, amely a jó kapcsolat kialakítását segíti. A csoport profilú a néptánc. A következő csoport a kacsa csoport. Csoportjuknak az egyik fő profilja a drámajáték, ami a tanult versekhez, mesékhez kapcsolódva segíti a gyermekeket a könnyebb érzelmi ráhangolódásra. A másik profiljuk a német nyelv. Fontosnak tartják, hogy a német nyelvvel való játékos megismerkedés mindennapi életük részévé váljon. Különlegességét az adja, hogy minden nap a napirendhez és a heti aktualitáshoz igazodva tanuljanak verseket, mondókákat, énekeket. A szülők szinte napi szinten tájékoztatást kapnak a csoport életéről, fotók, rövid videók segítségével, amit a zárt Facebook csoporton kísérhetnek figyelemmel. A csiga csoport. A csiga csoportba járó gyerekek számára kiemelt figyelmet fordítanak az óvónők a játékos tanulás iránti érdeklődés felkeltésére. Mindezt úgy érik el, hogy koruknak megfelelő sokféle képességfejlesztő eszközt, játékot használnak. Sok gyakorlással, egyére szabott feladatadással, kis létszámmal. A népi gyermekjátékok, mondókák, dalok, néptánc elemek tanítása is színesíti az óvodai csoport mindennapjait. Thank you.
Mókus csoport. Csoportjuk specifikuma a báb és drámajáték, melynek célja a gyermekek személyiség fejlesztése, társas kapcsolatainak kialakítása, elmélyítése. Minden tevékenységüket ez hatja át, megjelenik a rajzolásban, mesében, versben, énekben és játékban. Szeptembertől bővítik ismereteiket az angol nyelv játékos elsajátításával az óvodáskorú gyerekek életkori sajátosságainak figyelembevételével. A mindennapi élethez szükséges szavak, kifejezések tanulásával. Igyekeznek sokféle változatos programot szervezni a csoportokba járó gyerekek számára. A Maci csoport. A Maci csoportos óvónénik iskolai tapasztalattal is rendelkeznek, mellyel még inkább segítik az iskolai életre való felkészítést. Céljuk a magyar ünnepi szokások, jeles napok megismertetése, hagyományos kultúránk értékeinek átadása, népi kismesterségek megismertetése, megtapasztalása. Olyan népi játékok kerülnek a gyermekek birtokába, melyek újdonságot jelentenek számukra. Ezek a játékok minden képességterületet érintenek, társas kapcsolatok, beszédfejlesztés, érzelmek, komplex szenzomotoros fejlesztés. A Nyuszi csoport. A Nyuszi csoport mindennapjait a vidámság és jókedv jellemzi. Összetartó csoport, nyugodt, családias légkör jellemző rájuk. Az egymás iránti tisztelet, elfogadás kiemelkedő szerepet kap a csoportban. Szeretik a zenét, szívesen énekelnek, sokat táncolnak mind népzenére, mind a mai modern zenére. A legjobban a kézműveskedést szeretik, amely a csoportszoba és az öltöző dekorációjában is megjelenik. Két csoport közös öltözőt, mostót használ. A rugalmas napirenddel a zsúfoltságot elkerüljük. A fali újságon a gyermekek által készített alkotás látható. Minden öltöző a csoport és az óvónők egyéniségét tükrözi. A mosdók felújításra kerültek, tiszták, rendezettek. Most a tornatermet láthatják. Az óvoda fontosnak tartja az egészséges életmód mellett a tiszta levegőt is, melyet a csoportszobában szűrt, tisztított levegővel, a tornateremben pedig sófallal biztosítjuk. Kilépve az udvarra, minden csoportnak saját, színekkel megjelölt területe van.
Korábban említettem, hogy mennyire fontosnak tartjuk az egészséges életmódra való nevelést. Ennek keretén belül minden nap igyekszünk sok időt a friss levegőn tölteni a gyerekekkel, mind délelőtt, mind pedig délután. Ezzel a virtuális sétánk befejeződött. Ha személyesen nem is tudtunk találkozni, reméljük segített óvodánk megismerésében. Várjuk szeretettel jelentkezésüket február 19-ig.